Sziasztok, Zsák Péter vagyok, ez itt az Okos Otthon Guru műhelye, a mai alkalommal pedig a ledekről, azon belül is a LED szalagokról lesz szó. Nézzük, a mai alkalommal videó is készül, ugye, és itt azért mutogatni is fogok, de hangban is élvezhető lesz az, amiről szó van, méghozzá végig szeretnélek benneteket egy kicsit vinni azon is, hogy miért is van szükség a LED szalagokra, hol tudjuk őket alkalmazni, illetve azon kívül, hogy hol tudjuk alkalmazni, hogyan alkalmazzuk őket, hogyan illeszthetjük ezeket okos otthonba, milyen részei vannak. Szóval a mai alkalommal egy kicsikét ilyen belemenősebb és részletezősebb alkalom van. Kezdjük is rögtön azzal, hogy az otthonunkban mondjuk azt a 2000-es évek elejéig általában jellemző volt, hogy ha más nem, akkor egy UFO lámpa van a plafonon, vagy belóg a csillár, fali kapcsolóval fel tudjuk kapcsolni, a csillár az már egy upgrade volt, mert lehetett váltani ugye, hogy a csillár dupla kapcsolójával egy izzó világítson, vagy mondjuk éppen 2, vagy az összes 3 tegyen fel, vagy az ehhez kapcsolódó csoportok, illetve aki találkozott már korábban is az analóg dimmeléssel, akkor ha volt egy analóg dimmere a falon, akkor ezt tudta használni. Ugye még egészen addig, amíg a hagyományos izzószálas villanykörték, a hagyományos villanykörték voltak forgalomban, abban az időszakban még egyszerű volt a analóg dimmelés, ezeket az izzószálakat nagyon jól lehet dimmelni, egészen parázslásig lehet szépen lecsavarni őket, tehát hogy nagyon jó kis hangulatfényt lehetett varázsolni velük, de hát a legtöbb otthonban ilyen nem volt, tehát világos volt, sötét volt, ahogy említettem, csillár kapcsolóval lehetett esetleg ezt fokozni, de általában a fel- és lekapcsolásban kimerült a legtöbb esetben a szoba világítása. Ahol szükség volt, állólámpa, ugye a nappali sarkában a fotel mellett egy olvasólámpa, egy direkt fényt adó olvasólámpa tökéletes volt, ám de az ember igényei nőnek, vagyis hát ahogy a technológia megadja, így az egyes igényei most már nem olyan bonyolult és költséges megoldani, úgyhogy elérkezett az idő, amikor megjelentek az első olyan fényforrások, amelyeknek nem feltétlenül csak az volt a funkciójuk, hogy általános világítást adjanak, tehát hogy csak az, hogy a szobában szétlássak és ne essek orra mondjuk a kanapéba. Ezt biztosítják, hanem ennél egy emeltebb funkciót adnak, tehát hogyha szükség van rá, akkor tudnak enyhébben világítani, mondjuk így, tehát alacsonyabb fényerősséggel, kisebb fényárammal tudnak világítani, vagy éppen csak dedikáltan a hangulatvilágítás a funkciójuk, vagy éppen valamilyen színhőmérsékleten világítanak, az egyik éppen mondjuk egy melegebb fehér színnel, míg a másik a konyha környékén hideg-fehér színnel világít. Tehát sokféle világítási lehetőség jött be, és ez először ugye a halogén, majd a LED világítási megoldások megérkeztével megérkezett a LED szalag is, ami azért érdekes számunkra, mert nem egy pontszerű világítási megoldás, tehát nem egy pontból történik a világítás, hanem ugye a legújabb verziókkal, a COB ledekkel, meg LED szalagokkal, kvázi csíkban, tehát egy hosszú fény ívet tudunk alkotni, és ezzel kvázi úgy szórni a fényt már maga a fényforrás alapján, hogy nem plusz segítő eszközökkel szórjuk meg a fényt. Ezeket jól el lehet rejteni, kényelmes a használatuk, árban sem magas az áruk, tehát hogy a LED szalag esetében mondjuk egy 5 méteres LED szalagot 2 izzó árából meg tudjunk most már venni, amelyik jó minőségű és sokáig használható, és nem csak pislákkol, amit tényleg látunk is mellette. Tehát, hogy valós alternatíva a LED szalag, és olyan helyeken, ahol mondjuk hosszabb pult van, amit az egészet meg kell ugye világítanunk, és jó lenne valami direkt megvilágítás a kezünknek, akkor ugye nagyon jól el lehet rejteni a LED szalagot mondjuk egy konyhai felső szekrénynek az aljába. Tehát, hogy rengeteg ilyen lehetőség van, ezért a ledek eléggé elterjedtek. Nem tudom, hogy nektek mi a tapasztalatotok, én először, amikor a LED-del, mint LED szalaggal találkoztam, ez még a LED izzók elterjedése előtt volt, akkor egy RGB
szalag volt, nagyon-nagyon frankó RGB szalag, ez még az AliExpress ősidejében volt, tehát ez a 2014 környéke, amikor beszereztem egy ilyen LED szalagot, nagyon jó volt hozzá infratávirányító, lehetett rajta mindenféle fényeffektet, piros-kék villogás, meg ilyen fényfutás, meg hasonlók lehetett beállítani. Ugye ami bonyolultabb volt, az már tudott kvázi ledenként is digitálisan vezérelni, de akkor az még nem volt jellemző, inkább csak a kibekapcsol, illetve a színhőmérsékletet változtatta, vagy esetleg a fényerősséget változtatta a legegyszerűbb megoldásoknál. Amit ezek nem tudtak, az általános világítás, tehát ezek csak hangulatvilágításra voltak jók, viszonylag ritkán voltak a ledek elhelyezve rajta, és emiatt aztán nem adott olyan jó hatást, tehát hogy külön voltak, és mint külön fényforrásokat érzékelt az ember, de már akkor is nagyon izgalmas volt, hogy kvázi befolyásolhatja a világítását. Aztán, ahogy haladt előre a piac, és én is jobban belemerültem ezekbe a LED szalagoknak a titkaiba, akkor kezdtem megérteni a LED szalagokat, hogy hogyan működnek, és miért is jók. Hát nyilván a kényelem faktora az elsődleges, vagyis hát ebbe gondolkodik az ember, de a LED szalagnál is igaz az, mint egyéb többi leles fényforrás, hogy nagyon hasznos, mert energiatakarékos az izzók és egyebek, tehát a hagyományos tungsztram szálas, vagy wolfram szálas izzókhoz képest. Azon kívül, hogy ugye energiahatékony, tehát gyenge árammal működik, és törpefeszültséggel. Hogy gyenge áram, vagy nem gyenge áram, az mindig változó, mert azért ott már akár erős áram is lehet, de minden esetben törpefeszültségről beszélünk. És ebből a szempontból fontos, hogy mivel törpefeszültségről beszélünk, maga az üzemeltetése is kvázi biztonságosabb, hogyha azt nézzük, hogy maga a feszültség, ami benne cirkál, nem okoz közvetlen életveszélyt, ha megfogdossuk. Nyilván semmiképpen sem hasznos ezt sem fogdosni, de biztonságosabb. Aztán a szalagok kialakulásakor érkezett többfajta megoldás is, ahogy említettem már, ugye az RGB, az RGB ugye a rövidítése a Red, Green, Blue-nak is, vagy a piros, zöld és kéknek. Ezeknél még nem volt dedikált fehér szín, hogyha ebből fehéret szerettünk volna csinálni, akkor egyszerre világítottak ezek a piros, zöld és kék ledek a szalagon, ami közel sem volt fehér, vagyis hát nem úgy érzékeltük, mint fehér, mert ugye nem voltak elég sűrűn, nem is teljesen egyforma volt a fény intenzitásuk, tehát a fényáramuk. Emiatt hát nem az a fehér érzete volt ennek a fénynek. Úgyhogy idővel rájöttek, hogy jó az, ha van egy dedikált fehér LED ezen a szalagon. Így érkeztek meg az RGB-V, ahol a V a white-nak a dedikált LED-nek a rövidítése. És itt aztán a elnevezésekből volt elég nagy galiba, vagy hát egyet nem értés, mert sok esetben ugye úgy rövidítették, hogy attól függően, hogy ez a fehér színű LED éppen meleg fehér, tehát warm white, vagyis WW, vagy pedig hideg fehér, cold white, CW volt. Van, aki úgy jelölte ugye ezeket, hogy RGB kötőjel CV, vagy RGB kötőjel VV, mint warm white. De aztán voltak olyanok is, akik rájöttek, ugye, hogy hát ha egyiket rátehetjük, akkor minden rakhatnánk rá a másikat. Tehát, hogyha hideg és meleg fehér dedikált ledet rakunk rá, az rögtön mennyivel jobb, mert akkor innentől kezdve már színhőmérsékletet is variálhatunk, tehát a fehér színhőmérsékletét a meleg és a hideg között ez alapján tudjuk változtatni, és akkor így hívták ezt eredeti kezdetben RGB WW-nek, ami ugye összekeveredett a warm white-tal, a WW-t a dedikált fehér szint white és white-nak a rövidítése volt, és aztán elterjedt utána az RGB CCT rövidítés, és hát ettől függetlenül a CCT-t, amikor egy meleg és egy hideg fehér
LED van dedikáltan a szalagon, és nincsen színes, az is elterjedt és használatban van. Na most rengeteg olyan szót használta, amit le kell követni, és mindjárt végig is megyünk pontosan ezeken, meg azon is végig fogunk menni, hogy mi is kell egy LED szalag beüzemeléséhez, milyen alkatrészek vannak, és mik azok, amiket használni fogunk. Na de nézzük. Először is akkor kezdjük a legegyszerűbbel. Mi van, hogyha van egy darab fehér ledes szalagunk, amit nem szeretnénk semmi mást vele, csak első körbe fölkapcsolni, meg lekapcsolni, LED szalag, hogyan néz ki, milyen eszközei vannak, hogyan is fogja ezt nekünk a villanyszerelő beszerelni, amikor kihívjuk ehhez a szereléshez. Hát nézzük meg, hogy akkor is közben én most itt a videóban mutogatni fogok, akik hallgatják, azokat megpróbálom tájékoztatni, hogy miket mutogatok és miket csinálok, de biztatlak benneteket, hogy nézzétek meg a felvételt, erről készült felvételt a YouTube csatornánkon. Szóval az RGB esetében, mindjárt elő is veszem, és akkor, bocsánat, akkor csak egyszínűvel kezdjük. Az egyszínű izzó esetében már is mutogatok itt a videóban. Tehát van egy egyszínű fehér szaladunk, ezt onnan fogjuk tudni megismerni. Egyébként a szalagok esetében viszonylag gyorsan és egyszerűen meg tudunk győződni róla, hogy milyen szalagról is beszélünk, hogyha megnézzük, hogy a végén ennek a szalagnak hány darab érintkező van. Ha megnézzük most a kezembe lévő szalagot, ennek jelenleg 2 darab réz érintkezője van, ez egy színű fehér szalag. Ez a szalag, amit előttem van, ez éppen alapszínében fekete, tehát hogy maga a csíkja, a szalagja, az fekete színűre van nyomva, de itt van közvetlenül egy másik is a kezemben, ami meg fehér színű. Mind a kettő itt, ami a kezemben van, az enyhén vízálló kategóriába tartozik. Nem teljesen UV-állóak, de úgy hirdetik őket. Ezeknek a külső borítása hát többé-kevésbé időjárás álló, tehát hogy ilyen esetekben, hogyha ezt kültérre rakjuk úgy, hogy nem éri őt az eső, tehát mondjuk egy külső hát tető alatti héjazati elem környékére rakjuk, ahol nem veri közvetlenül az eső. A pára az nem gond, elvileg bírja az esőt is, mindjárt mondom, hogy miért nem. Azért, mert sok esetben ez a külső, hát olyan kicsit gumis szilikonborítás, ez idővel megsárgul, az egy dolog, de ha úgy van, akkor meg is tud repedezni, és onnantól kezdve, hogy megreped, onnantól kezdve ugye már nem lesz vízálló ez a szalag. Tehát igen, a szalagoknál egy másik tulajdonság az, hogy éppen mennyire vízálló. A valóban vízálló, tehát amit mondjuk fürdőszobába is lehet alkalmazni, azokat általában egy valamilyen csőbe szokták belehúzni. Ez a cső általában vagy szilikoncső, vagy hasonló megoldás, és ilyenkor lezárják, tehát belekerül maga ez a szalag, és lezárják a szilikoncső végét kvázi úgy, hogy vízhatlan legyen, csak a vezeték lóg ki belőle, és így oldják meg. Illetve természetesen úgy is meg lehet oldani, hogyha alapból egy olyan profilt raknak be már a fürdőszobában a zuhanyzónál, vagy éppen a kád közelében, amelyik profil alapból vízálló, és akkor abba belekerülhet a szalag. Ezeknél ugye általában a vízzáróknál az a helyzet, hogy ha egyszer bekerült, akkor macerás utána nyilván cserélni, de ez általában minden olyan szalagnál igaz egyébként, ami bekerül a falba, és valamilyen szinten le kell zárni. Tehát itt van a kezemben a szalag, mint említettem, onnan lehet tudni, hogy ez egy színű fehér, egyszerű szalagról beszélünk, hogy 2 darab réz érintkezője van. Ugye, amit tudni kell, hogy itt egyenáramról beszélünk, tehát az egyik az pozitív, a másik pedig negatív pólusa lesz a rendszernek, és itt még nem nagyon lehet összekeverni, későbbiekben már van belőle több fajta, és akkor majd ki fogok rá térni, hogy melyik is a pozitív meg a negatív része és érintkezője a szalagnak. Az egyszínű fehér szalag esetében ugye egy pozitív, egy negatív van, és a szalagon a fehér ledeknek a sűrűsége, ami számunkra még fontos lehet, ezt általában méterben adják meg. Tehát az alapszám az nagyjából olyan
környékén kezdődik. Ez azért még a 30 darab LED per métert nem nevezném általános világításnak való világítási számnak, tehát hogy ezek még viszonylag ritkák. Ilyenkor a fényteljesítménye is eléggé alacsony, de egészen felmehetünk 100 plusz fölé, tehát 200-300 LED is kerülhet akár 1 méterre. Ugye itt a limit nagyjából az lesz, ami a LED csippek, tehát hogy ezek a LED kis világító pontok, pixeleknek mekkora a szélessége. Ezeken a szalagokon még egyéb dolgokat is látunk egyébként, tehát van nyilván olyan hely, ahol el lehet vágni, akkor ott plusz helyet kell kihagyni, ott emiatt nem lehet végtelen számra növelni. Amikor már nagyon közel vannak egymáshoz, és a megfelelő lapot diffúzornak hívják a lapot, amit a tetejére szoktak rakni. A diffúzornak a feladata, hogy egy kicsit megszórja a ledeknek a fényét, és ne egy pontokat lássunk, hanem a diffúzor tesz arról, hogy úgy elmossa egy kicsikét és szétosztja ezt a fényt, tehát hogy a diffúzor kerül maga a szalag fölé, amikor ezt valamilyen profilba rakjuk, és a diffúzor akár lehet olyan, amelyik nagyítós, tehát hogy mondjuk domború, vagy éppen valamilyen szögben törik a felületen matt, vagy éppen fényes, ez megadhatja, hogy hogyan verje vissza, vagyis hogyan engedje át a fényt, és hogyan törje meg, tehát mennyire szórja meg a kiáramló fényt. De akkor a LED-szalagnál jártunk, ugye említettem, ez egy fehér LED-szalag kibekapcsolásánál járunk, tehát kell hozzá első körben a szalag, és előre elnézést, hogy most itt zörgök, de számos eszköz van körülöttem, és ezeket próbálom meg is mutogatni közben a videóban. A LED-szalag érkezhet úgy egyébként, hogy alapból van hozzá forrasztva 2 vezeték, ehhez éppen 2, ugye, mert 2 érintkezője van, illetve nyilván ezeket lehet forrasztani, összekapcsolni, vannak olyan kis érintkezők, csatlakozók, amivel 2 szalagot össze tudunk csatlakoztatni, ennél viszont figyelni kell, hogy milyen szalaghoz készítették, tehát hány érintkezője van annak a csatlakozónak, azok alapján ezeket fel lehet fűzni. Szóval első lépésben van szalagunk. A szalagunkat valahogy el kell látni. Ha nem szeretnénk semmilyen vezérlést, meg semmit, akkor szimplán áramot kell neki adni. Itt áramot adhatunk többféleképpen. Először is gyorsan előkapom innen a mellettem lévő listából a különböző transformátorokat, amelyek hát ugye ez AC-DC adapter néven kerülnek forgalomba, és itt az asztalon előttem most éppen egy egyszerű, hát ez egy mérsékelten IP védett csatlakozó. Ez úgy néz ki most jelenleg, hogy egyik oldalon megkapja a 230 voltot, a másik oldalon pedig egy vezeték jön ki, amiből általában, ugye attól függően, hogy hogyan tápláljuk meg, de a legtöbb esetben egy negatív és egy pozitív, tehát általában 2 darab vezeték jön ki. Ennek a nagyobb számú többszöröse is lehet, hogyha éppen úgy gyártották a transformátorunkat, de tipikusan az a jellemző, hogy 1 darab pozitív és 1 darab negatív vezeték jön ki a végén. Ebből több fajta lehet, attól függően, hogy mekkora teljesítményt szeretnénk átpasszírozni a mi kis eszközünkön. És itt rögtön a LED-szalagnál már is előkerül egy kérdés, hogy mekkora teljesítménye van egy ilyen szalagnak, mekkora áramfelvétellel kell számolnunk. Ez ugye a szalagoknál mindig kiderül. A szalagok esetében, amikor megkapunk és mindjárt ide előkapok magam mellé egy ilyen kis zacskót, akkor itt a zacskón szépen látszódik, hogy fel van írva a LED-szalagnak a neve típusa. Ez most itt, ami éppen a kezemben van ezen az zacskón, ez egy CCT szalag, tehát majd a következő típusú szalag lesz. Viszont rögtön minden információt meg fogunk tudni belőle. Az egyik információ, és akkor menjünk itt a számokon végig, hogy 24 volt. Tehát 24 volt egyenárammal kell megtáplálni. Attól függően, hogy milyen szalagot veszünk, ez 5, 12, 24, 48, és mehet fölfelé, akár 230 voltig is a szám.
Ez ugye azért érdekes számunkra, mert a feszültség az meghatározza, hogy milyen trafót fogunk alkalmazni. Utána, amit tudunk, az rögtön szerepel, ugye ez egy CCT szalag, tehát azt mondtam, hogy 2 fehér színű LED van rajta, erre rá van írva, hogy 10 + 10 watt per méter, vagyis az egyik és a másik fehér LED is, ami rajta van ezen a szalagon, az bizony 10 wattot plusz 10 wattot, a mind a kettő ég, akkor 20 wattot fogyaszt méterenként maximum. Azt is látjuk, hogy ezen a szalagon 240 darab LED van méterenként, hát az már egy igen jó számnak mondható. IP 2.0, tehát hogy ez beltéri használatra van, a por és vízállósága a IP 2.0-nak felel meg. Szín visszaadási index CRI 90-es. 80 fölött már remek, 90, netalántán 95, az már nagyon jó. A 95 pluszos azok, meg 98 pluszos azok már stúdió minőségű szín visszaadási indexet adnak. Mi az a szín visszaadási index? Egyébként ez viszonylag egyszerűen érthető. A szín visszaadási index az, hogyha visszaemlékszünk még korábbi évekre, de még most is vannak olyan boltok, ahol neonlámpák, ugye így hívtuk, neonlámpák vannak, tehát fénycsöves, hagyományos fénycsöves lámpák vannak, és azokban is voltak olyanok, amelyek nem nagyon jó volt ez a színvisszaadás, a CRI indexe, tehát a boltban lévő termék színe az nem pont olyan volt, mint amikor kimentünk napfényre. Kisebb boltokban előfordult, hogy az előadók pont mondta, hogy akkor menjünk, kinézzük kint meg, hogy milyen a színe, mert itt bent nem úgy lehet látni. Ez van, a manapság azért már nem fordulhat elő a boltokban sem, mert erre nagyon figyelnek. De azt jelenti, hogy a színvisszaadás, hogy az általa kibocsátott fehér fény alatt mennyire tűnik a számunkra, meg a szemünknek természetes napsugárzási körülmények közötti színhez képest a színvisszaadás. Hogyha ez a CRI érték nagyon lecsökken, akkor kvázi nem látunk ugye színeket, vagy mindegyik ugyanolyan színűnek, monokróm, ugyanolyan színűnek tűnik a felvétel, a szemünknek. Erre jó példa egyébként, bár most már ezek kezdenek eltűnni, hogyha közterületen autózunk, de mondjuk városon kívül, de még vannak lámpák, ott még sokkal többször fordul elő, hogy ezek hát kicsit narancssárgás-fehér nátrium gőzlámpák vannak felszerelve még. Ezek a nátriumgőz lámpáknak pedig kifejezetten is azért is alkalmazták az alacsony CRI értékét, mert hogy a szemünket, a sok-sok színt, ugye a szemünkben kétfajta érzékelés van, ugye van a pálcikák meg csapok, az egyik ugye a színek érzékeléséért, míg a másik inkább a fény erősség, tehát a szemünkbe jutó fénynek az erősségét adja meg. Amikor a színek idézőjelbe téve nem zavarnak meg minket, akkor a mozgást sokkal jobban érzékeljük ebbe a monokróm környezetben, tehát hogy ezeknek a narancssárgás, igazából melegfehér nátrium gőzlámpáknak alapjából véve az volt a nagyon nagy előnye, hogy bármilyen mozgást, beugruk a szarvas, mozog a kerékpáros, stb. Jól láttuk. Amit nem láttunk, az a nem mozgó, mert hogy szív szerint nem tudtuk megkülönböztetni, hogy az éppen egy fa, vagy egy gyalogos, bocsánat, egy messziről nyilván, hogyha megyünk autóval, akkor ha odafókuszálunk, akkor látjuk, de akkor meg nem annyira. Tehát, hogy mind a kettőnek megvan az előnye közterületen, meg hátránya, azért az otthonunkban magas CRI indexű világító testek azok, amelyek jók. Tehát ennek 90-es a CRI index, az nagyon jó. Fényáram per méter, tehát ez 940 lumen per méter. A 940 lumen azt körülbelül úgy kell elképzelni, és ugye, hogyha az izzós, tehát ugye a hagyományos wolfram szálas izzós világban nőttünk fel, és még itt a wattokat próbáltuk átfordítani annó ugye fényáramra, és most nagyon sok bármilyen ledes fényforrást megnézzünk, akkor ugye most már a fényáram, tehát a lumenje van megadva. Ugye a fényáram azt jelenti, hogy minden irányba mennyi az összes kibocsájtott fénye az eszköznek, és egy kvázi wolfram szálas
izzó esetében nagyjából itt a 60 watt, az a nagyjából a 850 és az 1050 lumen közötti fényáramot jelentett a 60 wattos izzó körülbelül, de attól függ, hogy milyen 60 wattos izzóról beszéltünk, de körülbelül ez a valóság. Tehát, hogy nagyjából ez a 940 lumen per méter, az azt jelenti, hogy méterenként, mint hogyha belógatnánk egy ilyen korábbi 60 wattos izzót, annyi fényáramot biztosít. Tehát, hogy ennek jó fényárama van ennek az eszköznek. Megkapjuk a eszköz esetében a szélességét is a szalagnak. Ez azért érdekes, mert nem mindegy, hogy milyen profilban rakjuk bele. A profilnál érdekes lesz a szalag szélessége, hogy minél több a szín és a ledeknek a száma, ugye az meghatározza azt, hogy mennyi kis réz, lapocska fut végig majd ebbe a LED szalagunkba, és ezért a LED szalag szélességét is meghatározza. Tehát egy RGB CCT szalag az sokkal szélesebb, mint mondjuk egy fehér színű hagyományos szalag. Jó, és megadja persze a tekercs hosszát, hogy 5 méter per tekercs. Tehát, hogy egy jól kiadott és jó minőségű szalag esetében ezeket az információkat mind megkapjuk, pluszban azért itt rengeteg minden van, megadja a LED típusát, megadja a maximum teljesítmény felvételt, ami nem meglehető módon a 2 LED maximum teljesítménynek ennek az összege, megadja azt a fényáramot, amit egyébként egy bizonyos színhőmérsékleten mértek. Ez azért érdekes, mert általában jellemző az, hogyha színhőmérsékletet változtatunk, akkor a szemünk is másképpen érzékeli az adott színhőmérsékleten a fényáramot, függetlenül attól, hogy viszonylag még egyenletes a fényáram, a szemünk másképpen érzékeli, más tartományban más tekintünk kényelmesnek, kellemesnek, és másképpen érzékeli. Úgyhogy ez mind itt szerepel, egy jó LED szalag csomagolásánál ezt mind meg tudjuk nézni, és meg is kapjuk ezt az információt. Ennél még egy extra, mivel említettem, hogy ez egy CCT szalag, tehát egy melegfehér és egy hidegfehér van benne, és akkor mindjárt ki is nyitom, és akkor itt a szalagok mutogatásánál erről lehet tovább beszélni. Tehát ennél ugye, ha már korábbi lépéseket említettem, akkor itt 3 darab réz, lapocska van a végén, amit majd be kell kötnünk, és van 1 darab fehér, melegfehér, 1 darab hidegfehér, és 1 darab pozitív itt a bal oldalán, egyenáram 24 volt plusz, az van ráírva a szalagra, tehát a közös az a plusz lesz ennél a szalagnál. Ez a leggyakoribb szalagtípus. Van olyan, ahol a mínusz, ugye, a közös, de az a ritkább. Azért arra is érdemes figyelni, hogy a vezérlőnk, amiről még nem beszéltem, az milyen típusú megoldást kínál. Ha nem rakunk be vezérlőt, akkor és mindent csumára tekerve akarunk használni, akkor itt semmi más dolgunk nincs, mint a korábban említett transformátor, amiből mindjárt magam elé teszek egy másik fajtát. Ez abszolút nem IP védett, mert ugye szellőztetett verzió, kis lyukacskák vannak a adapterünknek a tetején, a szellőzés szolgálva, mert hogy ez egy nagyobb teljesítmény leadására képes. Ez a nagyobb teljesítmény azt jelenti, hogy ő éppen, ami a kezemben van, ez egy 12 volt, és 5 ampert tud leadni, tehát az összesen 60 wattnyi szalag teljesítményt tud kiszolgálni. Hogyha most én itt az előző szalagomat előveszem, és ugye ott azt számoltuk, hogy maximum teljesítmény 20 watt per méter, akkor ez azt jelenti, ez a 60 watt, az 3 méternyi szalagra sem elég egyébként, mert hogy nem szoktuk túljáratni, és majd ennek a számításáról is fogok néhány szót ejteni, tehát hogy ez egy kisebb 12 volt 60 wattnak megfelelő teljesítményt magából kipumpálni képes tápegység, és akkor hozom a nagy ágyút, ami már egyébként DIN sínre szerelhető, és akár szekrényből központilag is ki lehet húzni. Ez itt a kezemben van egyébként jó kis súlya, említettem, fel lehet szerelni DIN sínre is, és akár úgy lehet tovább vinni. Ez egy 24 voltos egység, és ahogy említettem, ennek már ugye több kimeneti pontja van, ami ugyanazt adja, tehát 2 darab
negatív és 2 darab pozitív kimenete van, itt lent pedig betápláljuk a fázis 0 és a védőföld bekötésével. Lehet finom hangolni, illetve van egy visszajelző lámpája ennek az eszköznek, ezt tudja. Ez egy szintén méretes és vaskos darab. Tehát az első tápegységről megtápláljuk a szalagunkat, és a tápegységre áramot adva vagy elvéve hagyományos kapcsolóval lehet a LED szalagot föl és lekapcsolni. Itt még nincsen semmi okosság, szimplán csak a LED-et üzemeltük be. De mi van, hogyha nekünk van egy ilyen szalagunk, és tegyen fel, először még mindig csak az egyszínű szalagnál járunk, és az egyszínű szalagot szeretném dimmelni, vagyis a fényáramát szabályozni, fényerősségszabályzást csinálni. Hát ez a hagyományos tápegységek nem lesznek megfelelőek, tehát a sima adapterek nem dimmelhetőek. Ezeket általában tehát ami dimmelhető, azon feltüntetik, hogy az dimmelhető az a tápegység. Ezek, amiket itt a kezemben voltak és mutogattam, ezekre egyikre sincsen felírva, tehát ezek nem is tudják azt. Tehát ők megpróbálnak küzdeni, mint malac a jégen, hogy biztosítsák azt a teljesítményt, ami szükséges, hogy kimenjen a hálózatból, és aztán pedig kikapcsolnak biztonsági okokból. Vagy esetleg még azt is tudnak, hogy villognak, tehát hogy néha-néha adnak egy kis áramot, és a szalagot ellátják árammal, ezek a gyengébb minőségűek. Na de ami dimmelhető, analóg dimmert kötünk a szalag elé, akkor analóg dimmer után kerül ez a dimmelhető tápegység, és kvázi úgy próbál működni, mint a régi wolfram szálas izzó, tehát csökkenti a fényáramot egészen addig, amíg ki nem kapcsol. Hát ezt nem fogja tudni a varázslásig lehúzni, mert hogy a trafónak is szüksége van a saját működéséhez energiára, emiatt nem tudja teljesen lecsökkenteni. Általában attól függően, hogy milyen maga az eszköz, a fényáramnak nagyjából olyan 15-20%-áig tudják általában lecsökkenteni, a legjobbak a 8 környékét megütik, de annál jobban nem lesznek képesek ezt megoldani. De mi van, hogyha mi ennél szofisztikáltabbat szeretnénk, vagy tényleg van egy ilyen 2 darab különböző ledet tartalmazó szalagunk, és azt szeretném meghajtani valamilyen módon, akkor mi lesz? Mit használunk? Na hát ilyenkor jön egy plusz eszköz, a szalag és a tápegység közé. A szalag és a tápegység közé fog jönni a kontroller vagy vezérlő. Ebből is hoztam ide rögtön 2 darabot, 2 különbözőt, amit meg szeretnék mutatni. Nem titkolom a típusokat, az egyik egy Shelly RGB V2-es, most már éppen kifutó szériás megoldás. A neve nagyon árulkodó, ugyanis ahogy a neve is szól, RGB V szalagokat tud meghajtani, tehát amin 1 darab fehér LED van, olyan szalagot tud meghajtani. Ami miatt érdekes a Shelly koncepciója, és ami miatt szeretni szokták, és most már a gyártók közül is egyre többen rájönnek, hogy erre szükség van. Ugye, amit említettem, ennek ugye a feladata az, hogy hogyha nem RGB-V-t, csak mondjuk egy ilyen CCT szalagot kötök rá, akkor ugye úgy működik a bekötés, hogy ugye van egy közös plusz, amiről beszéltünk, vagy egy közös mínusz, ugye mindig attól függ, hogy milyen a szalag, és ez rámegy a közös pontjára a LED szalagnak, és a kimenetek közül, hát itt most az RGB-V-ből kiválasztok 2-t, ami a meleg, illetve a hidegfehér színért lesz felelős, és ezt magában az eszközben definiálhatom, ott meg vannak általában adva vagy konkrétan, vagy pedig én tudok definiálni csatornát, hogy melyiknek felel meg. És ami említettem a Shelly újdonsága, vagy egy kicsit más az eddigi többi eszközhöz képest, hogy van egy külön bemenete neki, amin ugyanúgy egyenáramon fogadja LED, hogyha egyenáramon változtatunk egy bemenő jelet, vagyis kvázi felkapcsoljuk, vagy lekapcsoljuk a kapcsolót, az alapján ő is föl meg le fogja kapcsolni a LED világítást. Hogyan fogjuk ezt mi a hagyományos kapcsolóhoz integrálni? Hát nagyon egyszerűen úgy,
hogy a Shelly előrelátó volt, és csomagolt nekünk egy ilyen nagyon picike kis eszközt hozzá, amin egyik oldaláról érkezik a 220 volt meg a 0, vagy kvázi tehát a kapcsoló irányából egyik, illetve a másik rész. A 0 az fontos, tehát egyik meg a másik. És a másik lépés pedig, ami kifelé megy, ez átalakítja szépen egy plusz meg egy mínuszra, tehát hogy a kapcsolóból egy picike kis átalakítóval fogunk átküldeni egyenáramot és váltó áramot. Mármint, hogy váltó áramból csinálunk egyenáramot, és az egyenáramot küldjük tovább. Ez alapján a hagyományos szerelésnél megadott eszközkészlettel kvázi utólag is okosíthatjuk a világításunkat LED szalagosra. Nagyon egyszerűen működik, gyorsan, és ez így viszonylag egyszerűen érthető és biztonságos. Ez egyébként másik gyártóknak is megtetszett, és a másik gyártó, akit most éppen itt a kezemben van, sok mindenki lehetne, de most ez éppen a Gledoptónak a világítás vezérlője. Ők is egyébként elkezdték az új szériába alkalmazni ezt, hogy van egy plusz dedikált bemenet, amivel tudjuk jelezni az eszköznek, hogy föl vagy lekapcsolásra van szükség analógon is, tehát nem kell külön távolról irányítani a dolgokat. Na most, ha ez így van, amit itt az kezemben van, ez még ezt így nem tudja, viszont amit ő tud, az az RGB CCT szalagok vezérlése. Ez azért érdekes, mert ugye akkor itt már fölkerül a többszínű, ugye az RGB, az adott, meg a közös pluszos ugye egyenára, és emellett van egy C betű, tehát a cold, meg egy W, mint nem white, hanem warm. Tehát mind a kettő fehér, csak éppen meleg, hideg fehér, tehát egy RGB CCT szalagot is tudunk ezzel vezérelni. Tehát ez a két vezérlőn kerül be, kvázi ő mind a kettő gyenge áramot kap, tehát hogy a szalagnak megfelelő, igazából ő csak tovább irányít. Tehát a szalagnak megfelelő betáplálást adja tovább a szalagnak, és ezt fogjuk mi irányítani valamilyen módon, arról majd beszélünk, hogy hogyan. És ez a szalag vezérlője kerül be a szalag és az adapter közé. Innentől kezdve már a színeket szabályozhatjuk külön-külön, a fényáramot szabályozhatjuk külön-külön, kapcsolhatunk külön, és itt elérhető valóban ugyanaz az élmény, ami a korábban a Wolfram szállas izzóknál, tehát a parázsló világítást is meg lehet oldani velük. Na de nézzük akkor, hogyha már említettem, és akkor itt a szalagokban egy kicsikét tovább mentem, és ugye mutattam az RGB mellett ugye a CCT-t, és ugye ez a kezemben egy CCT szalag volt, akkor illik előkapnom egy RGB szalagot is, úgyhogy mindjárt elő is kapok itt egy RGB szalagot, és mutatom nektek. RGB szalag. Akkor RGB szalag került elő a kezembe. Az RGB szalag lesz ha hívhatjuk így, és a rézérintkezők száma szerinti sorolásban, ugye itt már 4 kis rézérintkező van. Van egy közös pozitív érintkező, és ugye az RGB-nek egy-egy, tehát a piros, kék és zöld LED-nek egy érintkezője van. Ez a szalag, ami itt a kezemben van, 12 voltot fogad. Ezt csak emlékezetből tudom, mert erre a szalagra éppen nincsen ráírva, hogy hány volttal működik. Érzékenyek rá, igen, tehát hogy ha kisebb feszültséget kapnak, akkor csak kevésbé világítanak, ha nagyobb feszültséget, akkor viszont tönkre is mehetnek, úgyhogy emiatt érdemes tudni, hogy az adott szalag hány volttal működik. Ezen a szalagon már, mivel ugye előbb bemutatott szalag esetében a CCT szalagnál ott közvetlenül egymás mellett vannak mindig a hideg-meleg ledek, tehát kvázi úgy helyezkednek el, hogy szünet, hideg-meleg, szünet, hideg-meleg. Az RGB szalag esetében ennél a verziónál, ami nálam van, ez egy korábbi, régebbi megoldás, itt bizony külön szerepeltek, és úgy nézett ki, hogy volt, amikor külön RGB szerepelt, volt olyan, amikor meg éppen összevonva volt valamelyik. A legjobb verzióban ugye mind a 3 össze van vonva egy LED-ben, és összevonva
dolgoznak, az azért jó, mert hogy nem különülnek el, tehát nem tolódnak el fizikailag sem a színek irányba. Hogyha elég sűrűn szerepelnek, ugye, akkor meg lényegesen jobb lesz az általuk visszaadott fényérzet. Ez az, amit a kezemben szerepel szalag. Az előzőhöz képest, ugye, amikor említettem, hogy 240 darab LED, ugye azért csalóka, mert a 240 darab LED-ből igazából 121 színű LED-ről beszélünk, tehát a 120 LED hideg vagy meleg fehér LED-ről van szó, tehát erre is érdemes figyelni. Azoknál, ahol külön vannak a csipek, ott ugye egyben van az adott chip, ott nem érdekes, akkor ott az valóban a LED számot adja meg, de ilyennel is szoktak játszani. Amit említettem még, és itt látszik a videón, de is mondom is egyébként, hogy bizonyos hosszanként van egy pont berakva. Hát általában ez szalagoktól függ, hogy mekkora távolságra lehet az adott szalagot vágni. Van olyanok, amelyek készre vannak gyártva, és nem lehet vágni őket, amely onnan tudjuk, hogy hol lehet vágni, hogy ott bizony a réz érintkezőknek a helye meg van adva, szépen be is van jelölve általában a réz érintkező közepe, hogy na, itt lehet vágni. Ez ugye azt szolgálja, hogy itt lehessen megtáplálni, illetve csatlakoztatni a további szalagokhoz, hogyha ez szükséges. A kezemben lévő szalagok nagyon jó reprezentálják, hogy az egyiknél ilyen 30 cm távolságban, a másikban meg nagyjából ilyen 5 vagy 7 cm távolságban vannak a vágható részek. Ugye ez sem mindegy, hogy milyen gyakran lehet vágni az adott szalagot. Van olyan, amely egyébként méterenként vágható. Vagy, ahogy említettem, nem is vágható, olyan verzió is van. Jó, és akkor az RGB szalagnál tovább lépve, és akkor a következő szalagunk, az RGB-V, ugye az, amikor egy plusz fehér színünk van, az a dedikált plusz fehér, akkor ott már 5 érintkezőnk van egy közös, az RGB és a fehér, az adott fehér, hogy az most hideg vagy meleg fehér, ugye az attól függ, hogy miért rendeltünk, erre érdemes figyelni. Tehát ő 5 érintkezővel rendelkezik, és akkor jön a érintkező számban a top, a 6 érintkezővel rendelkező megoldás, ez ugye az RGB CCT megoldás. Itt a kezemben látható RGB CCT szalag esetében valóban a ledek külön vagy egyben vannak egy darab csipre rágyártva, és a csipen középen vannak a színek, 3 szín, és az egyik széle, másik széle a hideg és meleg fehér színnek felel meg. Ennek a vágás távolsága nagyjából 10 cm, és egyébként ez egy 24 volttal meghajtott szalag, ami a kezemben van. Ez nagyjából hasonló kaliberű és paraméterekkel bír, mint a korábban említett, tehát hogy a ledek száma, illetve fényáram, fényerősség az körülbelül azonos ennél is. Miért érdekes, hogy 12, 5 volt, vagy 24 volt? Számunkra azért érdekes, mert a egyszerű összefüggéseket tekintve, tehát ugye a teljesítményt, hogyha nagyon egyszerűen szeretném felírni, akkor P egyenlő U/I, és akkor nem nézzünk hasznos meg meddő teljesítményt, akkor abból következik, hogy a teljesítményünket befolyásolja a feszültség és az áramerősség. Méghozzá úgy, hogyha ugyanazt a teljesítményt kisebb feszültségen, nagyobb áramerősséggel tudjuk elérni. És hát ugye az áramerősségről tudjuk, ugye, hogyha minél több elektront szeretnénk átpasszírozni ezeken a vezetékeken, hát annál szélesebb, vastagabb vezetékre van szükségünk, vagy kábelre. Na hát akkor az azt jelenti, hogyha maradjunk itt a korábban vett példánál, a CCT szalag esetében, ami itt volt mellettem, ugye, és 10 plusz 10 watt per méter, tehát hogy 20 wattnyi teljesítményt kell áttolnunk. A 20 wattot 5 voltos feszültség mellett 4 amperrel, 12 voltos feszültség mellett 2 amper alatt, 24 voltos feszültsége pedig 1 amper alatt tudjuk tartani. Ez azt jelenti, hogy maga a réz lapocska, amin keresztül folyik az áram, itt a szalagban, nem kell, hogy túlságosan vastag legyen,
nem is melegszik annyira, mert a feszültség magasabb és az áramerősség alacsonyabb. Illetve, ami még szintén igaz, hogy háztartásban általában a 2448 szokott a tető lenni, ahol ilyen transformátorokat, tehát adaptereket használunk, de van rá persze példa, amikor ez följebb megy. Ugye általánosságban ezek a leggyakrabban kapható boltban megtalálható eszközök. Úgyhogy ha nagyobb teljesítményt szeretnénk, akkor általában feszültségben is skálázódni kell fölfelé. Ebben ugye arra kell figyelnünk, hogy hát megfelelő szalaghoz megfelelő adaptert, mert ugye az adaptert ritkán lehet feszültség alapján szabályozni, hogy hány voltos feszültséget adjon le. Az adaptereink általában több feszültségen tudnak dolgozni. Most itt az előttem lévő eszközöknél a Shelly az 12, illetve 24 voltot tud meghajtani, tehát hogy ezzel tud dolgozni, hiszen maga az eszköz is arról veszi fel a neki szükséges teljesítményt, és ezt adja tovább, tehát 12-24 voltos. A LED-optónak a vezérlője, amit előbb mutattam, az 12, 24, 36, 48 és 54 voltos feszültséggel tud működni, és azt tovább adni. Tehát ilyen szalagokat kell hozzászereznünk. Tehát először is, amikor megnézzük és vásárolni szeretnénk, akkor ezt úgy fogjuk megtenni, hogy először kinézzük a szalagot, ami szimpatikus nekünk. Tehát ha mi egy RGB CCT szalagot szeretnénk vásárolni, akkor megnézzük az RGB CCT szalagokat. Itt én javaslom, hogy legalább 24, hogyha általános világítást is szeretnénk vele elérni, akkor 24 volt legyen legalább a feszültsége a szalagnak, mert akkor ugye kevesebb az áramerősség kisebb lesz, tehát hogy nem kell annyira vastag szalag, és általában itt meg is áll egyébként, nyilván fizikai korlátai vannak annak, hogy mennyire vastag egy ilyen szalag, és lehet áthúzni benne az áramot. Úgyhogy a 24 volt az olyankor adott, tehát hogyha nagyjából ez a 940 lumen per méter magasságban gondolkodunk, akkor már érdemes. Valószínűleg nem nagyon fogunk találni ennél kisebbeket ebben, tehát hogy a 12 voltnál ez nagyjából a felső határ szokott lenni, amit be lehet váltani. Már csak azért is, mert 12 voltnál 1200 wattnyi teljesítményt akarnánk mondjuk átvinni, az azt jelenti, hogy 100 amperrel kell dolgoznunk, az nagyon-nagyon vastag kábeleket jelent. Jó? Tehát, hogy arra kell figyelni, kiválasztottuk ezt a 24 voltosat, akkor nyilván kell hozzá majd egy 24 voltos tápegység. Tápegységet hogyan választunk ilyenkor? Hát amire kell számolnunk, ugye ki kell számolnunk a tápegység által meghajtott LED szalagoknak a teljesítményét. Kiszámoljuk ezt a teljesítményt, ez ugye viszonylag egyszerű szorzás lesz, mert tudjuk a hosszát, meg a méterenkénti teljesítmény felvételt, ugye hosszt szorozva ezzel a számmal mondjuk 5 méter hosszú, akkor 5-öt beszorozzuk ugye a korábban említett 40 watttal, az összesen 200 watt lesz, ugye számításaink alapján. 200 watt, azt ugye, ha úgy van, akkor rajta van a teljesítmény magán az adott tápegységen is, de egyébként visszaosztva tudunk számolni vele. Tehát azt jelenti, hogy ha 200 watt, ugye az 24 voltnál, hogy nézzük, akkor ez 10 amper alatt van valahol 8 és 6 amper között valahol félúton, úgyhogy azzal kell számolni, és itt nem megyünk, tehát nem úgy számoljuk, hogy kopra, tehát hogyha egy 200 wattos szalagot szeretnénk meghajtani, akkor nem 200 wattos tápegységgel dolgozunk, hanem érdemes mindig úgy számolnunk, hogy 80%-nál jobban ne terheljük meg a tápegységünket, tehát osztva 0,8-al a 200-at, és akkor meg fogjuk kapni, hogy nagyjából az olyan 230-240 wattnyi teljesítmény álljon rendelkezésre ebbe a tápegységbe, tehát egy 10 amperes 24 voltos adapterrel már meghajthatunk egy 200 wattos szalagot.
Ebbe kell bepasszíroznunk még oda a kettő közé egy vezérlőt, és megnézzük, hogy a vezérlő mit fog tudni. A fontos paraméterek, hogy rá van írva, hogy mennyi az összes teljesítmény, amit tud kezelni. Ez itt most 270 watt max, csodálatos, mert bele fog férni. És ami még ide van írva, hogy csatornánként 5 ampere maximum. Na hát ugye ez azért érdekes, mert hogyha a 2 darab, ugye korábban CCT szalagról beszéltünk, ami 10 plusz 10 watt per métert fogyaszt, akkor ott ugye hogy egy ilyen eszközzel csak 2 csatornát hajtunk meg, akkor csatornánként 5 amper, tehát összesen 10 amper tud kiszolgálni, tehát az csak 240 watt lesz, és hogyha megyünk fölfelé, akkor ez az 5 ampert nyilván csökkenni fog, mert hogyha az RGB CCT szalaggal számolunk, ugye ahol beszéltük, hogy a 3 szín mellett még van a 2 fehér, tehát hogy 5 csatornára kell leosztanunk, akkor ugye el tudunk benne nagyon mászni oda-vissza a számokba, tehát hogy a csatornába nem fog annyi áram kimenni, túlesünk ezen a 270 watton, amit összesen el tud kezelni a vezérlőnk. Tehát erre mindenképpen figyelni kell. Na de amire még figyelnünk kell, ugye még mindig nem járunk az okos vezérlésre, még mindig csak a LED-nél járunk, és szerintem a következő alkalommal fogunk áttérni az okos vezérlésre, az, hogy a szalagoknak is van fizikai korlátja. A szalagoknál, és megint csak elő kell jönnöm a feszültséggel, hogy egy 24 voltos szalagot 5 méterenként szoktunk újra megtáplálni. Ez azt jelenti, hogy ha van egy 5 méteres szalagunk, akkor az 5 méteres szalagnak az elején is, meg a végén is beszoktuk ugyanazt a feszültséget táplálni. Miért van erre szükség? Hát azért, mert ahogy a szalag egyik végén elindul az áram, és ezen az igen vékony szalagban lévő réz vezetéken végig szalad, az bizony csökkenni fog a feszültségesés lép föl, és a szalag végén már lehet, hogy nem 24 volt, csak 20, vagy 18, vagy 15, vagy ne talántán 10 volt lesz, és bizony ezzel le is csökken a szalagnak a fényárama. Tehát a szalag elején, meg a végén nem ugyanannyira fog világítani a LED szalag. Ez különbözőképpen érzékelhető, nyilván minél nagyobb a feszültségesés, tehát minél alacsonyabb a feszültség a szalag végén, annál inkább érzékelhető. Ezért ezt úgy tudjuk elkerülni, hogy ugyanazzal az árammal vezérelt kimenettel megtápláljuk a másik oldalról, és onnantól kezdve nincsen probléma. És ezt minden 5 méterenként meg kell tennünk, egészen addig, amíg ugye a teljesítményünket mind az adapter, mind pedig a vezérlőnk elbírja. Na de mi van, hogyha megtáplálás során a vezérlőnk már nem bírja tovább? Ekkor jönnek az úgynevezett jelismétlők, ami semmi más nem csinál, csak megkapja a vezérlőtől a betáplálást, kap plusz rátáplálást egy tápegységből, lehet, hogy ugyanattól, lehet, hogy közösített tápegységek után bekerül másik tápegység is, és az a tápegység táplálja meg, és kvázi ezt a jelet, ami érkezik a szalagról, azt plusz betáplálással tovább adja az utána következő szalag résznek, amivel itt megtoldottuk a szalagot. Tehát vannak ilyen LED szalag jelismétlők, amiket fel lehet ide pattintani ezekre. Annál is figyelni kell természetesen, hogy milyen LED szalagra találták ki. Tehát hány jelet ismétel meg. Ugye, hogyha RGB CCT szalagról beszélünk, és annak a jelét szeretnénk ismételni, akkor ott ugye az ismétlés során 5, meg egy közös, tehát 6 darab érzékelő, vagy ilyen lapocskát kell összepasszintanunk a jelismétlőben, hogyha azon nincsen ennyi illetve kimenet, akkor bajban leszünk. Tehát, hogy ezt így fogjuk tudni megoldani. És egyetlen dologról még nem beszéltem, amiről most még itt szeretnék beszélni, és ez már félig átvezetés az automatizációba, illetve az okos otthonos vezérlésbe, az a szalagoknak egy másik típusa. Azok a szalagok, amikről eddig beszéltünk, ez mind analóg szalag volt. Ez, ami itt előttem van, ez viszont egy digitális szalag. Mit jelent az, hogy digitális szalag? Mindjárt ki is nyitom, itt belecsörgök nektek az adásba, és elmondom nektek, hogy
hogy mit tud egy digitális szalag. Hát a digitális szalag azért érdekes, ez egy RGB szalag, és az RGB szalaghoz képest is hát sok vezetéke van neki. Ez itt, ami előttem van, ez egy 12 voltos digitális szalag, ugye RGB, tehát van egy piros, egy zöld és egy kék LED rajta. Na de ez úgy működik, ez valóban egy LED, és ez az egy LED úgy néz ki, hogy külön-külön vezérelhető a szalagon az összes. Tehát, hogy itt meg tudjuk ejteni a futófényeffektet, a ledenként különböző színt, különböző fényáramokat, tehát, hogy kvázi ezekkel a digitális LED szalagokkal fényeffekteket tudunk csinálni. Erre nagyon jó kis fényeffektek vannak kitalálva a tűzijátéktól kezdve a bármíg, tehát fölfutó fényeket is lehet velük csinálni. És a digitális szalagnak a tulajdonsága, hogy úgy néz ki, hogy hát általában adunk neki egy dedikált megtáplálást külön a pozitív és negatív oldalról. Ugye említettem, hogy ez a szalag 12 voltos, tehát a 12 voltos szalagnak van egy külön betápja pozitív-negatívra, illetve azon kívül, hogy van egy pozitív-negatív lába, azon kívül van neki egy adatlába. Van, amikor külön szedik egyébként vezetékbe a pozitív-negatívat, és egy külön vezetékkel megtáplálják, van, amikor csak ez a 3 láb van. A lényeg az, hogy akár RGB, akár RGB, VV típusú, tehát CCT szalagról beszélünk digitális szalagként, akkor is összesen 3 darab vezetékünk lesz, és ezt a vezetéket már nem tudjuk analóg módon dimmelni, tehát ebből nem tudjuk semmiképpen sem kihagyni a vezérlőt, hiszen ez már digitálisan beszélget a vezérlőnkkel. Ilyen vezérlőt egyébként, amivel ezt tudjuk használni, talán a digitális esetben a legegyszerűbb, a Ledoptónak most jelent meg az ESP32 VLED nevezetű megoldása, ami a VLED az egy szoftver, egy nyílt forráskódú szoftver egyébként, és ehhez sok gyártó gyárt hardware, és itt a lehetőségünk megvan, hogy ebben a szoftverben, amit egyébként egyéb okos otthon megoldásokhoz, Homey, KNX, bármi nagyjából hozzá tudunk csatolni, és onnantól kezdve tudjuk vezérelni a digitális szalagunkat. De ez nem csak szalag lehet digitálisan, mert a szalagnak a ledjei egymás fölött alatt sorba darabolva szerepelhetnek, akkor rögtön már is tudunk csinálni digitális kijelzőt is, és már is képeket tudunk megjeleníteni rajta. A digitális szalag esetében ugye a szerencsénk, vagy hát előny, hogy itt a külön megtáplálásnak köszönhetően, tehát hogy a pozitív meg negatív egy külön vezetéken fut, ezért sok esetben megoldható azt, hogy nem kell külön betáplálni. Ha nincs külön vezeték mellette, és a csatlakozó végén mégis táplálnunk kell, akkor ugye említettem, hogy a 24 voltnál 5 méterenként, 12 voltnál általában 2-2,5 méterenként, 5 volt betáplálás esetében pedig méterenként kell a megtáplálást megejtenünk, tehát akkor újra meg kell táplálnunk. Ugye miatt is érdekes, hogy 5 voltot vagy 24 voltot fogunk választani, mert nem mindegy, hogy a mellette lévő kábel milyen vastag, és hány méterenként kell ugyanazt a szalagot még szépen pluszba megtáplálni. A LED szalagokról még okos otthon nélkül ennyit szerettem volna elmondani, és el fogom nektek mondani a következő alkalommal, hogy hogyan is tudjuk ezt bepréselni okos otthonba, hol vannak a LED szalagoknak, a digitális LED szalagoknak, illetve a LED világításnak szerepe, milyen automatizációkat, milyen okosságokat lehet bevonni a világítás és a LED-ek közé. Köszönöm szépen, hogy a mai alkalommal itt voltatok velem az Okos Otthon Guru műhelyében. Ez a mostani egy kicsikét ilyen szakmázósabb volt. Remélem, hogy ez is tetszett. Kérlek benneteket, hogy jelezzetek vissza nekünk, hogy mi az a tartalom, amiből szeretnétek többet kapni, mi az, ami érdekel benneteket, és akkor ebből fog elkészülni majd a következő adás. Tartsatok velünk a jövő héten is. Köszönöm, hogy itt voltatok velünk. Sziasztok!